ez a szóbeszéd a Rákosmente televízióban. Folyamatosan fagypont alatt van a hőmérséklet, a nappalok rövidek. Arra voltam kíváncsi, hogy önök ilyenkor óvatosabban közlekednek-e. Jöjjenek a válaszok! Mire figyel a téli közlekedés során? Hát elsősorban arra, hogy ne legyenek jegesek az utak, akkor én nem közlekedem a jegesek. Mire? Hogy hidegben fázunk és ne jusson el semmi, és ha csúszik az út, ha csúszik. Figyelek, hogy hova lépek, szóval, hogyha be van sózva, akkor általában oda megyek, hogy arra lépek, nem a jeges részre, hogy megcsúszszak. A cipőre oda kell figyelni, hogy miért veszel fel ilyenkor? Igen, azért a bokos fontos, hogy azért talán mégsem megfázom. Szoktál előre tájékozódni, hogy milyen időre lehet számítani, hogy mit vegyél föl? Hát igen, azért szoktam nézni a híradót. Hónos esőnél például nem árt, hogyha felhúzol egy kis zoknit. Cipőre akár? Igen, cipőre. Nem sajnálom az zoknit, mivel sok van. És azon kívül a lépcsőn, ha megyek lefele, akkor inkább fogózkodom annak elejre, hogy érzem, biztos vagyok. Sikosságra, mindenre. Sokan inkább arra figyelnek oda, hogy hú, hogy nézek ki, jaj, hogy néz ki ez az okni, hogyha ráhúzom a cipőre. De igazából fontosabb, hogy ne törje össze magát az ember, nem? Persze, persze. Azért most 2000-be kerül, mondtam, hogy az okna vagy, mit tudom én, és sokkal fontosabb, hogy ne csúszál meg. A cipőre figyel, hogy miért vesz föl, vagy az időjárást figyeli, hogy... Nem igazán. Többnyire irodában dolgozom, ritkán vagyok én az utcán. Mire vigyázzunk? Hát, ha csúszik esetleg ára egy rész, más nem igen tudok most felsorolni. Gyalog szokott közlekedni? Igen, többnyire, igen. Hát ára, hogy esetleg az autóknak nagyobb a féksebességük, hogyha jeges vagy ornos eső van az úton, és akkor körül kell nézni, hogy nem rohan sebesen valahonnan egy autó. Mire figyelek? Hát, hogy hova lépek? Ilyenkor másféle cipőt vesz fel, tehát bordázottabbat? Én mindig azt veszem fel télen. Eleve ilyen cipőt veszek. Hát biztos, hogy lehetőleg gumitápó, nem műanyagtápó cipőt hordok télen. Ugye csúszol a talpa, nyilvánvalóan jöges az út. Ez a cipőm is olyan, hogy ne csúszol. Mire figyel téli közlekedés során? Hát, hogy ne esek el a jégen. Mire vigyáztok ilyenkor, ha mondjuk jeges az járda helyenként? Még szegecsös bokoncs. Most is az van rajtatok, nem annyira? Nem. Én minden télen átlag 2-3-szor elesek, úgyhogy. És idén télen még sikerült megúszni? Nem sikerült, idén is. Sikerült összehoznom. Általában a jégen esel el? Igen. És ezt hogy lehetne elkerülni? Hát valószínűleg így lefele kéne nézni mindig. Csak ugye megy az ember szemmagasságba előre, és óvatlanul. Ezért nem tud mindent kikerülni. Vagy van olyan lábbeli, amivel ezt el lehetne kerülni, szerinted? Van egyébként, igen. Tehát ilyen csúszásgátlós bakancs. Az a szegecses, amiről beszéltél? Az is, igen. És van, hogy azt, azt veszed föl, vagy csak láttad? Most már nincs, régen volt olyan. Azóta nem sikerült olyat beszerezni. De óvatosak vagyunk. Neked voltak már ilyen problémáid, hogy megcsúsztál esetleg? Persze, hát én is ugyanúgy esem, bár vagyok én is ugyanúgy elesem. Milyen a csizmád? Meg szoktál vele csúszni, vagy ez egy biztonságos csizma? Biztonságos. Igen, mert mély recsei vannak. Amikor gyalogosan teszi meg a távokat, akkor mire figyel? Hát az csúszásra inkább, hogy nagy elcsúszok. És erre hogy? Tehát hogy kerüli el? Nagyon nehézkes, mondjuk egy úgy szakaszt mondjuk úgy belátni, hogy most csúszni fog, vagy nem fog csúszni, kockázat az ember. Hát most figyel, óvatosan megy. Vannak ilyen kapaszkodói, aminek meg tud kapaszkodni, és nem csúszok el. Kicsit meg tudok csúszni, de nem észesz. Nagyon jó. És anyának is van ilyen? Igen, nekem is ugyanolyan van. Mindig odafigyelek arra, hogy olyan cipőt vegyek fel, aminek megfelelő a talpa, illetve kellőképpen fogja a lábamat is. Illetve hát igyekszem odafigyelni arra is, hogy olyan helyen menjek, ahol azért el vannak takarítva az utak. Mire figyel olyankor, amikor csúszósak a járdák? A
arra, hogy nehogy elessek és kitörjem valamimet, mert már nem vagyok fiatal. És ez a jó kis táska is arra jó, ugye, hogy este kell még pluszba cipelni? Hát ez az, és még rá is tudok támaszkodni. Úgyhogy nagyon jó. Olyan volt, hogy megcsúsztam, de az nem a jég miatt, hanem saját hibából, mondjuk a busz lépcsőjén. De hát jégesedés miatti baleset az nem. Szerencsére nem. Lekopogom. Szoktad figyelni, hogy milyen lesz az időjárás, hogy azt szerint vett fel a cipőt reggel? Természetesen minden nap este megnézem a híreket, hogy milyen időjárás várható másnap, és azt szerint igyekszem öltözködni is. Autót használ ilyenkor? Igen. És idejében felkészítette? Tehát téli gumi? Persze. Még november elején. Mi az, amire még figyel? Ablakmosó folyadék. Hogy ez téli legyen, és a fagyáló szintjét megnézette? Persze, hát a gumi is megnézi ezeket, de ezek fontosak. Egyszer volt, úgyhogy jeges volt az út, és még nyári gumival mentem. Akkor úgy mentem, hogy nem okoztam balesetet, viszont arra vigyáztam, hogy ne fékezzek egyáltalán. Úgyhogy jóformán csak gurul, csúsztam. Ez tanulságos eset volt? Hát tanulságos volt, mert akkor még a kislányom is kicsi volt, és hátul volt a kocsiban, és váratlanul jött az ónos eső. Gyöngyösre jöttem Gödöllőre, és akkor egyszer megállni nem lehetett, fékezni nem lehetett. Nagyon-nagyon lassan lehetett csak menni, de végül hazaértem. Autóval szokott járni? Sajnos igen. Hogyan készítette fel a télre az autót? Már idejében felraktuk a téli gumit, fagyálót ellenőriztük, téli szélvédőmosó, illetve ebben a hidegben már, ha hosszabb úton megyünk, akkor van takaró is a kocsival, lapát, hólánc, ha kell, ahogy könyvben elő van írva. Nagyon felkészült, akkor ez mindig így volt? Tanul az ember. 2013-as időben, amikor ez a nagy hó volt, abból tanult az ember azért. Voltunk a gumicserélőn, ahol kicserélték a gumit, a mi autókumit, és... Nyári jól télire. A vezetés során mi az, amire ilyenkor jobban figyel? Követési távolságra mindenképpen jobban kell figyelni, meg hát mindenre jobban kell figyelni. Gyalogosokra, zebrellet is nehezebb megállni. Hogyha mondjuk esik a hó vagy ónos eső, olyankor is autóba merülni? Persze. Jó, akkor még jobban vigyázok. Inkább óvatosabb az ember ilyenkor. A gyalogosokra is jobban kell ilyenkor figyelni? Igen. Ők is megcsúszhatnak, ugyanúgy eleshetnek. Maguk alá, vagy én elesek, és akkor valakit ugyanúgy elterít. Tehát magam 195 centire, vagy 120 kilomhoz el. Nagyon tudok esni. Mennyire számít az ilyenkor, hogy rövidebbek a nappalok, előbb lesz sötét? Hozzá lehet elszokni. Hát ez már, hogy mondjam, hogy a nappalok változása, hogy mennyire rövid, ez a télen együtt jár. Ezt meg kell szokni, főleg, hogy valaki autót vezet. Készülni kell. Ezért van az éjszakai vezetés, az ember az eszakja, ami esetében való vezetéshez. A térre felkészítette az autót? Tehát téli gumi ilyesmi? Tehát téli gumi van rajta nyilvánvalóan, meg hát ugye a hűtővíz is téli, meg a szélvédő is téli nyilvánvalóan. Egyesek azt tanácsolják, hogy ilyenkor tegyünk be még plusz takarót, meleg ruhát, forró teát is az autóba. Ön ezt indokoltnak tartja? Hát bizonyára, aki utazik annyit, de én annyit nem utazom. Csak rövidebb távokra megyek. Mai műsorunk véget ért, de jövő héten újabb témával jelentkezünk itt a Rákosmente televízióban. Addig is minden jót kívánok, viszontlátásra!